Egész egyszerűen belekeveredtem egy olyan társaságba, köztük Csiki László, nyugodjon békében, aki már meghalt, aki híres író lett, Viski Árpád színművész, és sokan mások. Ebben a társaságban mindenki írt. És általában a Viski Árpád lakásán találkoztunk, tél volt, én bármennyire is szerettem őket, azért felvettem a budlámat, ugyanis a Viski Árpád hónapos szobájában nem volt fűtés, a csempekhájában égett egy gyertya, hát ez nem melegített át. És akkor kérdezték, hogy én is írok-e, és zavarommal azt mondtam, hogy igen, és akkor mondták, hogy akkor jövő szombatra hozzam el az írásaimat, és akkor írtam meg a Halotti Beszéd című versemet, ami döntően meghatározta az egész pályámat. És utána kezdtem aztán folyamatosan írni. Akkoriban egy állatorvosi laboratóriumban dolgoztam fertőtlenítőként, tehát azt jelentette, hogy beültünk a kocsiba, a hátunkra raktuk a tartályokat, majd amikor megérkeztünk az istállókhoz, a Székelyfalvakba, akkor feltettem a gázmaszkot, bementem, és fertőtlenítettem az istállókat. Bizonyára túl sok legyet öltem meg, mert amikor kezdődtek a szembetegségeim 2010 után, akkor egyre több fekete pont jelent meg, és rájöttem, hogy a hálátlan legyek megint visszatértek. Na most én visszagondolva a pályámra, ebben a Halotti Beszédben megpróbáltam megfogalmazni önmagamat. Ez akkor megjelent az igaz szóban, méghozzá nagyon furcsa körülmények között. Székely János, a kiváló költő, aki nem rajongott a brit irodalomért, írt az akkoriban megjelenő Üvöltés című antológiáról egy kritikát, ilyen címmel, hogy a Salájt lázadása, és ott néptelenül idézett engem. Én voltam az a sepsiszentgyörgyi Salájt, aki nem lázad Amerika ellen 70-es évek Romániájában. De hát ebből óriási cirkusz lett, sokan hozzászóltak, Sütő Andrástól, Gál Erdőig, Szilágy Domokostól, Szőcs Kálmánig, és hirtelen bekerültem a közepébe az egésznek, de engem ez tulajdonképpen nem foglalkoztatott, engem azt foglalkoztatott, és ma is azt foglalkoztat, hogy tulajdonképpen ki vagyok én, erre próbáltam választ keresni a rengeteg könyvemben, prózában és versben, és ha valahogy meg tudom közelíteni, hogy én ki vagyok, akkor mi az a valóság, amiben én mozgok. És most elolvasnék az egyik utolsó versemből egy részletet, ahol világosan megfogalmazom ezt az ismeretelméleti szkepszist, vagy kételyt, ami egész életemben elkísért. Tehát a vers, egy készülő versekönyv része, az a címe, hogy ott túl nem messze már egy másik világ volt, egy furcsa, bizarr hangulatú rémopera, ahol megjelennek a régi halott barátaim, és mondják a magukét. És az egyik záró versben felidézem Mózes Attilával, Egyed Péterrel és Palotás Dezsővel egy közös, felejthetetlen élményünket. Szóval Gongora szerint, folytatta P., a sivatag mélyén rejlő páratlan kincset, amit ember még nem látott, és Isten rendelése szerint nem is fog, tulajdonképpen nem is létezik, mert valóságról csak akkor lehet beszélni, ha van legalább egy valaki, akinek az elméjében értelmet nyer ez a fogalom, concetto, emelte fel az ujját tanárosan, figyelmeztetően, érted? Közben megürült a mellettünk lévő asztal, és a spicrik nem is titkolva, hogy bennünket figyelnek, rögtön átültek, bár kérdéses, értettek ki az egészből valamit is. Nem tudom, az életemet hol rontottam én el, énekelte valaki a Sönt és Szenthely közt az Ursusban, a félhomályban foszforeszkáló szőrű párducok körül megjelentek a sunyi sakálok, a büzülő vemhes szőrüket hullató rókák is. De Pétert már nem lehetett eltéríteni. Gongora szerint fejtegette, egy dolog nem akkor valódi, ha van. Nem csapta le Dezső azonnal a nem túl magas labdát, hanem akkor, ha észlelik. De az érzékeink becsaphatók, pattantam fel akkori vesszőparipámra.
látás, hallás, szaglás, tapintás. Az egyik spritzli jegyezni akar, de akkor már alig lehetett látni. A helyiségben sűrűsödött a homály. Minket ez nem zavart, amúgy is csak magunkat figyeltük állandóan, és a söntés szentjeit sem zavartak, a sötétben is megtalálták a poharukat. A szürke ruhás egyenarcú spicliket viszont idegesítette, mert nem tudtak jegyezni. Az egyik eltűnt a lengőajtó mögött, és hirtelen gyújtottak ki Iljics lámpái. A párducok, a kis sakálok, a rókák felszívódtak a fényben. Néhány sárga rókaszőr keringett a lámpák körül. Attila kiitta poharát, töltött. Ha jól értem Gongora mestert, mondta, a világ és az ember mindenkori tulajdonságait aktuális tudatállapotunk alakítja. Ami azt jelenti, hogy a valóság egyének, helyek, falvak, városok, országok, népcsoportok és kocsmák szerint alakul és változik. Na hát ennek a megörökítésére tettem én kísérletet a regényeimben és a verseimben, de az, hogy mi a valóság, mi ma sem tudom pontosan. Arra kerestem a választ, hogy ki vagyok én. Igaza van a Beckettnek, aki nagy hatást gyakorolt rám fiatal koromban, hogy csak annyi lennék, amennyi látszik belőlem, mert ez elég kevés. És aztán a filozófia foglalkoztatott, akkoriban ismerkedtem meg Wittgensteinnek a logikai filozófia értekezésével, ami döntően átformált. Tehát ő ugye felteszi a kérdést, hogy van-e a dolgoknak a priori rendje. Ültünk az akkori szerelmemmel a Szent Anna tónál, és figyeltük a hangyákat. Megjelent egy hangya, hirtelen menekülni kezdett, és eltűnt egy repedésben, és utána megjelent még 4-5 hangya, és össze-vissza jöttek, mentek, ott világos volt, hogy a másikat keresik, aki valami miatt megszökött a bolyból. És akkor, ha Wittgensteinre gondolunk, akkor két lehetőség van. Vagy van a dolgoknak a priori rendje, és akkor előbb-utóbb elkapják, vagy nincsen, és akkor megmenekül, nem kapják el. Tulajdonképpen ez jelképesen is érthető, mert azokban az évtizedekben eléggé furcsa körülmények között éltünk, bármikor elkaphattak. Nehéz egy diktatúrában élni ezt. Maguknak most úgy tűnik, mint egy Andersen mese, pedig nem volt az sajnos. Azt, hogy ki mit olvas, azt nem tudták tiltani. Legfeljebb azt tiltották, hogy ki kivel találkozik, egy időben bejött az a hülye törvény, hogy nem lehetett magyarországiakat a lakásunkon fogadni, más hasonló dolgok, de tulajdonképpen azt, hogy ki mit olvas, ezt nem tudták, odáig nem jutott el a román diktatúra, hogy belelásson a fejünkbe. Egyéb nem is hiányzott volna. Én amikor a 1970-ben a megyei tükörhöz kerültem, akkor az egész szerkesztőséggel együtt be kellett lépjünk a pártba, mert ez pártlap volt, tehát a Kovászna megye lapja volt, tehát. De én nem égettem el a párttagsági könyvemet, valahol most is megvan. Én 1985-ben átkerültem a megyei tükörtől a héthez, és ott azt hitték, hogy itt járok gyűlésre, itt azt hitték, hogy ott is egyáltalán nem jártam, sőt, a párttagsági díjamat se fizettem. És aztán 1989. december 22-én jelen voltam itt Sepsiszentgyörgyön, amikor a pártbizottság épülete előtt ott, ez a tény mellett van. Égették a párttagsági könyveket, és azon röhögtünk, hogy mind egy irányba néznek, mert a fotósok úgy állították be a képeket, hogy mindenki így nézett. Tehát döbbenetes volt látni a tűzben, ahogy a tekintetek ugyanabban az irányba néznek. De én nem égettem el, maradjon meg, mint dokumentum. Tehát könyvekről írtam, színdarabokról, képzőművészeti kiállításokról, interjúkat csináltam színészekkel, írókkal, képzőművészekkel, nem. Bizonyos értelemben szabadon mozoghattunk, de mindig volt egy határ, mindig érzékelhető volt egy határ, és én ettől féltem, ettől rettegtem mindig egészen 1989. decemberig, hogy kialakul bennem óhatatlanul is egy ilyen öncenzúra, mert ezt utáltam, ezt nem akartam. Inkább ők húzzanak, jelentsenek fel, de akkor se
cenzuráztam magam, egyszerűen nem akartam, mert akkor egy másik dolog kezdődött volna, annak már nem lett volna értelme. Sepsiszentgyörgy akkor az én gyermekkoromban egy patriarkális kisváros volt, mindenki ismert mindenkit, volt az egésznek, olyan volt, mint Krudi Gyulának az Ódonságok városa. Hát nem véletlen, hogy amikor Németh László a 30-as években itt járt és megírta a híres pamfletjét a Kisebbségben címmel az erdélyi magyarságról, Sepsiszentgyörgyről úgy beszél, mint egy alvó városról. Várta Csipke Rózsika, amikor ébredt fel. Mi is vártuk, de nem aludt a Csipke Rózsika, úgyhogy nem ébredt fel soha tulajdonképpen, csak a körülmények változtak. Bukarest ilyen szempontból nekem egy kiutat jelentett, bár elsősorban érdekelt a színház, a film, a képzőművészet, és ezért teljesen más lehetőségek voltak Bukarestben, ilyesmire. A 70-es években volt a Bulandra Színház fénykora, ami szintén döntően átformált. Tehát akkor még itthon voltak a nagy rendezők, akiket később kiraktak az országból, mint a Macskát Szarni. Tehát én láthattam Eszrit, Pintilia, Pencsulescu vagy Csulej nagy műveit. És ez, mondom, meghatározott. Azon kívül élén képzőművészeti élet is volt akkoriban Romániában, és a Írószövetség is őrzött még a 70-es években is egy viszonylagos szabadságot. Én nagyon hamar Írószövetségi tag lettem, és aztán ez is jelentett lehetőségeket. Akkor még nem volt olyan unalmas Románia. Tulajdonképpen a kóros unalom országával 80-as években vált, amikor már kezdtek lezárulni a lehetőségek. Akkor már nem lehetett utazni, nem lehetett semmit csinálni tulajdonképpen. És újságíróként meg volt határozva, hogy mit írhat? Vagy? Én általában művelődési rovatoknál dolgoztam, tehát irodalomról, képzőművészetről, színházról. Erről írtam a Megyei Tükörben is, a Hétben is, a művelődésben is, a Háromszékben is. Ez volt a aktív szerkesztői feladatot soha nem végeztem, tehát én írtam. Nem hiszem, hogy Budapest jobban inspirált volna. Nem, engem nem ezek a dolgok inspiráltak elsősorban. Tehát ha a helyszínek inspiráltak, akkor templomok, vagy tavak, vagy a tenger, de a városok nem. A tenger miért? Mert azt nagyon sokszor visszatérő, hogy ilyen matróz nagy hajó volt. Tulajdonképpen én, ha sokszor gondoltam erre, ha valami miatt újra kezdhetném az életem, akkor haladéktalanul valami tengerparti városba vagy szigetre költöznék, ahol minden nap látnám a tengert, mert ez végtelenül megnyugtatóan hat rám. Én nagyon sok tengert láttam, életemben jártam a félvilágot. Hajókirándulásokon is voltam, mert mindig ez volt az álmunk a barátaimmal, hogy hajókázunk az Adrián, ez a jugoszláv háború miatt egy ideig megvalósíthatatlannak, mint aztán béke lett, és akkor Spalatóból, Splitből indultunk, és hajókáztunk az Adrián, tehát egy egészen más dolog belülről nézni egy tengert, mint kívülről. A földközi tengeren eljutottunk egész Máltáig. Tehát ez mindig foglalkoztatott, érdekelt, a tenger különben is mindig óriási, felszabadító, ilyen frenetikus hatással volt rám. Először 1975-ben egy szerelmem, aki félig olasz volt és kiment Olaszországba, ki akart vinni, már törvényes úton, tehát házasság útján, de amikor már beadtuk a papírokat, akkor kiderült, hogy karambolozott, elcsúszott egy banánhéjon, sokat töprengtem, hogy ha Bologna fele az autópályán valaki nem dob ki egy banánhéjat a kocsiból, nem banánt teszik, hanem Isten kegyelméből például almát, akkor most hol élnék én, vagy egyáltalán léteznék én. Aztán még volt egy periódus, a 90-es évek elején volt egy nagybátyám Regensburgban, és nagyon hívott, hogy hagyjam itt ezt a félbolond országot, és menjek oda, ő amerikai állampolgárként Regensburgban, és teljesen szabad volt. De aztán nem jött össze ez sem, mert a feleségem nem akart, akkor még a lányok kicsik voltak, nem akart változtatni, még éltek a szüleink. De tulajdonképpen olyan értelemben, hogy én elmenjek Romániából, ezt a két lehetőséget leszámítva nem is gondoltam, mert engem ezt sokan perverziónak tartották a barátaim közül, akik elmentek.
Engem érdekelt, hogy fog végződni ez az egész román őrület. Ez az egész Ceausescu féle rémálom. És ezért És akkor mikor vesztette el az érdeklődést iránti, mert az utóbbi időben, amikor rájöttem, hogy a román aszinkronitás, a román történelmi aszinkronitás tovább folytatódik, tehát hiába van parlament, hiába vannak meg a demokrácia kellékei, ezek csak kellékek, paravánok, mögöttük egész más dolog zajlik, és az engem már nem érdekel. Bakhava. Január megrázza a felhőket, hullahó. Befagy az erdélyi mocsár. A tőzek, senyvedő öröktüze nem tudja megolvasztani a közönyt. A vonatok késnek. A rulett pörög. És nincs is. Tovább már nem halogathatjuk a pinasz kérdést. Ki beszél a töredékekben? Ki az az én? Világos, hogy én nem. Úgy vagyok azonos magammal, ahogyan például Pinochet, a hazaangyala. Táncolnak az ének. Húzatkér mondatok zegzugos átjáróiban. Égre költözik a remény. Hideg van. Én már csak azért sem lehetek a haza angyala, mert nincs hazám. Én nem vagyok gyufárus kislány, nem vagyok obsitos, csillai diktátor sem. Bár én is túléltem korom, a bag dobbant és nekirohan a mezőnek. Menekülök a mocsár sikos jegén. Ki vagyok én? Beszippant a láb. Na és ezután a könyv után úgy gondoltam, hogy ki kell próbálni magam különböző szerepekben, és akkor jöttek a különböző szerepversek. Először valós személyekkel kísérleteztem, Csád Gézával, akiről írtam egy hosszú 40-es szonetből álló sorozatot, azok hagyományos szonettek. Azután következett Ezra Pound, a kedvenc amerikai költőm, akit ketrezve zártak a második világháború után amerikai honfitársai Pizzában. Erről írtam egy verseskönyvet P. Ketrezben címmel, majd jött Ricardo Reis. Ez egy külön fejezet az életemben, és utána Vasili Bogdanov. Tehát lefordítottam a nevem oroszra, és megírtam kreáltam egy életrajzot Vasili Bogdanovnak, és megírtam a verseit. Ben tulajdonképpen az volt az érdekes, hogy a versek 3/4 különben a saját nevemben nem is írhattam volna meg. Tehát kivittem ezt a problémát, hogy lehet-e verset írni a diktatúrában, a nagy színpadra, mert Románia és Szovjetunió közt azért mindig volt valami különbség. Hát már a méretei miatt is. De mennyire hasonlít önre? Semennyire, hát én nem vagyok orosz, nem éltem Párizsban, nem éltem a tajgában, Szibériában, mert ő önkéntes száműzött volt. Tehát kitaláltam az életrajzát, és megírtam a verseit. Érdekelt, hogy képes vagyok erre. Kihívás volt. Óriási kihívás, igen. Képes vagyok-e belebújni valakinek a bőrébe. Ez olyan, mint a színészeknél egy szerep, csak ez túl sokáig tartott sajnos. Ha jól tudom, akkor még vele is álmodott. Igen. Igen, hát számomra teljesen valóságos lény, tehát élő ember. Túlságosan beleéltem magam az életébe, és kezdett önállósulni. A részletek kezdtek életre kelni. Veszélyes dolog az ilyesmi azért. Persze óriási lehetőséget is adott, mert mozgalmas élete volt, és nagyon sok olyan dologgal szembesült, amivel enélkül nem szembesülhettem volna valószínű soha. És aztán a óriási hatással voltak rám az orosz városok. A 90-es évek elején egy román költőtársammal egy hosszabb írószövetségi úton voltunk Oroszországban, Moszkvában laktunk, de elvittek Szentpétervárra, elvittek Vlagyimirbe, Szuzdába, az orosz pravoszlávia szent helyeire, elvittek Kirgiziába, tehát bejártuk a Szovjetuniót, ez még a Gorbacsov idején volt, tehát még aktívan létezett a Szovjetunió, de akkor már esett szét, mindegy kártyavár ment cél felé.
És rendkívüli élmények értek, és tulajdonképpen ezek kísértettek vissza aztán. Tehát nem kellett azokat a helyeket, ahol a Bogdanov élete lejátszódott, mert ő Péterváron élt, ott született, ott is élt, oda ment vissza Párizsból, ott is élt a haláláig. És nagyon sokat járt Vlagyimirba és Szuzdába, Moszkvába, tehát ezeket nem kellett kitaláljam, mert ezek a helyszínek mélyen hatottak rám. Bogdanovnál az is izgatott, hogy mivel pontosan még mindig nem tudom, hogy ki vagyok én, akkor honnan tudjam, hogy kicsoda Vaszili Bogdanov. Ezért azután az ő, mi először megalkottam az életrajzát, majd megírtam a verseit, ez egy biografikus költészet. Tehát szigorúan innátúról az élet eseményeihez kapcsolódnak a versei. Nyilván ez egy óriási áldozattal is jár, mert felel arra a kérdésre is, hogy amit már feltettem egyszer, hogy lehet-e verset írni a diktatúrában. Lehet, minden bizonnyal. Két választása van, vagy megalkuszik a költő, és akkor a diktatúra kegyeltje lesz, vagy nem alkuszik meg, viszont akkor nem közlik, az asztalfiókjának ír, de rejtegeti a verseit a lemezborítókban például, vagy különböző helyeken, de szabad lehet. Egyébként a hűséges kritikusaim, én arra vagyok büszke, hogy néhány ember a kezdettől kitartott mellettem, tehát Szőcs István, Egyed Péter, Mózes Attila, vagy később Láng Zsolt, szinte minden könyvemről írtak. Tehát ez bizonyos értelemben egy tükör is volt, mert láthattam, hogy mások hogy látnak engem. És mindannyian mindig kifejtették, hogy az én erősségem a mesélés perce. A kérdés mindig az, hogy az ember hogy mesél. Én nagyon sokat alkalmaztam a regényeimben a függő beszédet, ami azt jelenti, hogy van is, meg nincs is. Tehát már innen is jön a filmszerűség, hogy nem lehet eldönteni, hogy tulajdonképpen, ha valaki beszél, akkor az éppen mikor beszél, hol beszél, kinek beszél, lebeg minden, de maguk a történetek, azok ott lebegnek körülötte. Mert azért a realista regényről ismerve az erdélyi irodalom realista előzményeit, attól mindig óckodtam, mint az ablakos tóttól a hanyatás, és valahogy Nagy István vagy Kovács György világa nem foglalkoztatott. Az ember éli az életét. Amikor már ilyen dolgokon töpreng, hogy elégedett, akkor valami baj van. Mert teljesen mindegy, hogy elégedett vagy nem, az élet is megy a maga után. Persze Borgesnek az elágazó ösvények kártyában igaza van. Tehát ezért is nem lehet megjósolni a jövőt, mert az ember minden utalágazásnál valahol máshova ér. Ha például teszem fel a kérdést az én saját életemből, a szerelmem nem megy el, akkor Sienába, Bolonyába motorkerékpárral, mert megkapja a levelet, ami már a postaládájába várta, csak nem nyitotta ki, hogy egy milánói cég elfogadja a reklámgrafikáit és alkalmazni akarja, akkor valószínűleg nem megy el Bolonyába, következésképpen nem csúszik meg a banánhéjon, amit valami elmebeteg kidobott az autópályán a kocsiából, otthon marad, készül a pályázatára, a mi ügyeink mennek a maguk útján, összeházasodunk, kimegyek Olaszországba, valószínű rövid idő után elhúztunk volna Amerikába, és ki tudja, mi történt volna az életemmel. Innen már világosan látható, hogy ez egy másik élet lett volna. Tehát mindig ezért nem lehet megjósolni a jövőt. Az jövő olyan, mint a puliszka, ami fortyog fő állandóan, vagy mint egy massza, nem lehet látni. Nem is lenne érdekes egyébként, ha látna az ember, hogy mikor hal meg, vagy mikor mit történnek vele, mert akkor elveszteni az egész az értelmét. Akkor miért élnék azért, hogy később pontosan tudjam napra, órára, percre, hogy mikor halok meg, nem lenne érdekes az egész.